Pár apróságot hoztam erre a hétre, nem túl nagy dolgok, rövid ideig tart elmagyarázni, de ilyen kis érdekességek, amivel mássá tehetjük a játékot. Itt van rögtön mindjárt egy kis boros üveg, vagy valamilyen alkoholos üveg. Megnézem, hogy mi van vele. Megittam, és láthatóan kicsit megváltozott a szemléletmód. Kicsit részegessé, dülöngélőssé vált az egész. Nem tart sokáig, szerencsére hamar kiózanodik az ember. Akkor nézzem, ott van egy dinnye. Azzal mi van? Ups! Hát ezzel mi történt? Egy kicsit megnövekedett. Ott a következő. Egy szép kő az asztalon. Na, mi van vele? Elhomályosodott. Áttetsző. Hát ez szép lassan el is tűnik. Nem semmi. Hát már pár apró csillag, kész, és teljesen el is tűnt. A többi ismerős, most átmegyek ide. Jaj, már. Ez most miért kellett? Most tényleg. Hopp, ott van egy szobrocska. Óha! Hát ide most leestem. Nem is tudok fölmenni. Na tessék. Hát ennyi tulajdonképpen. Nézzük meg. Ez a viselkedés, a boros üvegre, amit raktam. Szóval ez a viselkedés, ami itt az objekt könyvtárban van. Ide írunk egy szöveget, az effekt típusa, az ideje, a típusát most valamiért eltüntette, de egyébként ott volt, ki lehet választani, hogy mi legyen, meg egy hangot tudunk hozzá lejátszani. Ez amúgy nem aktiválódik, ehhez kell egy trigger zóna, ami aktiválja az objektumot. Lehet tenni bárhova, mindegy az. Akkor itt a következő, ez a grow. Ide is lehet tenni egy szöveget, az aktiválási távolságot, az, hogy milyen irányba történjen a növekedés, x, y, z vagy minden irányba. Ki lehet választani a sebességét, a skálát, hogy mekkorára növekedjen, meg egy hangot tudunk hozzárendelni. Aztán itt van nekünk a hide show. Ez szintén olyan, mint az italos, hogy kell egy trigger zóna hozzá, ami aktiválja az objektumot. Bármi lehet, teljesen mindegy, mit rakunk ide. És itt is lehet írni egy szöveget, ki lehet választani, hogy mi legyen, hogy elrejtse, megjelenítse, lassan rejtse, lassan jelenítse meg. Van egy várakozási idő, amit be lehet állítani, lehet nulla is, meg egy sebesség, hogy milyen sebességgel történjen, és hangot lehet hozzáadni, hogy elrejtési hangot, meg megjelenítési hangot lehet hozzárakni. És trapdoor,
Itt egy távolság, hogy mennyi legyen a távolság. Itt is egy várakozási idő, egy zárási várakozási idő, hogy látható legyen, vagy ne látható csapda legyen. Két irányba lehet használni, vagy ilyesmi. Szóval ennyi lenne most egyelőre. Ugye csapdát is ide tettem, illetve nem csapdát, hanem csalit. Ide raktam egy csalit, hogy rámenjen az illető. De hogyha ugyanolyanra csináljuk meg, mint ez, akkor nagyon nem is észrevehető.